hetekben, hónapokban Il-2-es csatarepülőgépeket tártak fel. Mi a jellemzője ezeknek a gépeknek? Az Il-2-es csatarepülőgép a szovjet légierőnek volt az egyik alaprepülőgépe. A feladata az földi támogatás és páncélosok elleni küzdelem volt. Egy páncélozott repülőgépről beszélünk, amivel egy nagyon erős 1400 lóerős soros 12 hengeres motor van, emögött ül a pilóta, mögötte egy benzintartály, mögötte egy géppuskával felszerelt lövész ül a pilótának háttal, és maga a repülőgép orr része egészen a lövészig páncélozva van különböző vastagságú páncéllemezekkel, ami a gyalogsági fegyverek ellen azért elég hatásos volt védelem szempontjából, de a háború vége felé már azért az erősebb német fegyverzetek a 30 és 20 mm-es ágyúkkal már ezt a páncélzatot át lehetett ütni, tehát egy nagyon veszélyes gép volt, mivel 200-300 méteres magasságnál nagyobb magasságban nem nagyon emelkedtek, és ez a magasság még éppen, hogy az ejtőernyők kinyílásának a magassága, tehát nagyon kevés olyan eset van, amikor élve ki tudtak ugrani ezekből a gépekből, és hát a világháború alatt a legnagyobb számban gyártott repülőgép volt az Il-2-es, több mint 36 000 darabot gyártottak belőle, és hát számításaink szerint csak Magyarország olyan 300-400 darab zuhanhatott le. Az első 1970-ben került elő Alsóörsnél, Teslenko és Mironov orosz személyzet került elő, akiket eltemettek. Utána a gépnek a motor része az benn maradt, ezt 2003-ban sikerült csak kiemelni. Azután 99-ben történt egy Il-2-es kiemelése Balatonkenesénél, a Kenesei-öbölben, ez a legéppebb Il-2-es példány, ami a Szolnoki Repülőmúzeumban van. 2002-ben volt a Velencei tóból egy Il-2-es kiemelés, ez részben sikerült, a motorja most is a lezuhanás helyén van, ott a Botyin Nikolajev Dimitrijevics volt a repülőgépnek a vezető, ott emberi maradványok is előkerültek, és hát a mostani legfrissebb feltárásunk az Dudar volt, ahol ez Veszprém megyében van, ahol egy Il-2-es repülőgépnek nagyon jó állapotban találtuk meg a maradványait, körülbelül a műszerfaltól előre, illetve Kömlőt község mellett találtunk egy másik Il-2-est, ahol szintén a motort tudtuk kiemelni, illetve az ahhoz tartozó, a körül épített páncéllemezeket. Most ennek a két gépnek a felderítése hogy zajlott? Honnan tudták, hogy ezek a gépek ott vannak? A kömlődi esetnél a tűzszerész szolgálatot értesítették arról, hogy szántás közben egy gépágyút, illetve fedélzeti lőszereket szántott ki a traktor a talajból. A tűzszerészek kimentek a helyszínre, értesítettek bennünket, illetve Magó Károlyt, a Szolnoki Repülőmúzeumnak a munkatársát, aki egyben az Egyesületünknek a titkára is. Kiment a helyszínre, megállapította, hogy milyen típusú repülőgép lehetett ott, és megkértük a megfelelő engedélyeket ahhoz, hogy a terület tűzszerész mentesítését elvégezzük a tűzszerészekkel közösen. És hát ennek során derült ki, hogy a gödör, ami a fegyverzetet rejtette, körülbelül 2 méter mélységig követhető, és onnantól lefelé egy ilyen agyagos rétegben megtaláltuk a repülőgépnek a motorját, 3,5 méter mélységbe befúródva a földbe. Gyakorlatilag körbeástuk a gépet, a kitermelt földet, a termőt talajréteget, ezt külön kezeltük, ezt átnéztük fémdetektorral, hogy az esetleges fém szennyeződéseket, repülőgépdarabokat és lőszert ki tudjuk venni belőle. Ezután pedig egy homlokrakodóval gyakorlatilag egy gödröt ástunk a gép motorja mellé, majd ezt kiemeltük, és közben lebontottuk róla a motorról a földet. Ha jól tudom, egy orosz kutatócsoport is segített a munkálatokban. Idén volt az a lehetőség, hogy az orosz Trizna kutatócsoport ellátogasson Magyarországra. Ez egy nagyon érdekes csapat, ők 1998-ban alakultak, tehát 13 éves a csoport, és ők Szovjetunióban eltűnt orosz és német katonák után kutatnak, tehát egy elég komoly háttérrel rendelkeznek már. Engedélyek területén is egészen más az orosz hozzáállás, mint Magyarországon, és hát a vezetőjük Alexei Igorjevics Kravchenko volt az, aki megkeresett bennünket e-mailben, hogy szeretnének Magyarországon egy eltűnt orosz pilóta után kutatni, aki Odnocenov Germán Petrovicsnak hívnak, és ő Seregélyes környékén tűnt el, és ők egy 2 hetes ilyen kutatást terveztek arra, hogy ezt a pilótát megtalálják.
Na most ennek a kutatásnak az előzményeként jöttek el velünk ők Gömlődre, és megnézték az IL-2-esnek a feltárását, illetve részt vettek ebben. Feltételeztük, hogy esetleg emberi maradványok itt is előfordulhatnak, és hát utána a Dudarra is úgy kértük meg az engedélyeket, hogy az a feltárás már az ő finanszírozásuk mellett folyt, és hát ott is az volt a cél, hogy emberi maradványokat találjanak, de nem volt eredmény. Gyakorlatilag a pilóták valószínűleg a személyzet vagy elhagyta a gépet még becsapódás előtt, vagy pedig a becsapódáskor kiestek a gépből, és a közelben temethették el őket, de nem találtuk meg ezt a helyet. A leleteknek mi lesz a további sorsa? Mind a 2 repülőgép motor lekerül a Szolnoki Repüléstörténeti Múzeumba, ahol először is letakarítják őket, hogy kiállítható állapotban hozzák. A dudari motor nagyon-nagyon jó állapotban került elő, ott az iszap nagyon jól konzerválta a motort, és a festések teljesen jó állapotban megmaradtak, míg a gömlödi gépnél erről nem beszélhetünk, ott elég erős volt a korrózió, főképp azért, mert a területet állandóan műtrágyázták, és ez a talajba kerülve azért még felgyorsította ezeknek a fémrészeknek a korrózióját. Úgyhogy lehetőség szerint majd ezek is ki lesznek állítva a Repüléstörténeti Múzeumnak a roncskutató hangárjába, ami már elég sok ilyen repülős relikviát rejt eddig is. Jelenleg milyen kutatások vannak folyamatban? Hát most beköszöntött már az ősz, és a terepi kutatásoknak egyre kevesebb időt tudunk szentelni. Most első körben az internetes oldalt akarjuk fejleszteni, illetve levéltári kutatásokat akarunk folytatni. Szerencsére az utóbbi 2 évben egy Kanadában élő magyar repüléstörténész Horváth Gábor segítségével kaptunk orosz archív anyagokat is, amik orosz veszteségeket tartalmaznak. Ez eddig nem volt hozzáférhető magyar kutatók számára, és ezeket próbáljuk meg most kiegészíteni, illetve térképpel felrajzolva, így napi szintre lebontva az eseményeket vizsgálni, és ezek alapján felkutatni a további repülőgéproncsokat.